Belelépett Horváth Adrián, itt már próbál meglógni, ugyanakkor Abbas nem sikerült neki, tapsot kap a védő közbeavatkozása. Játszani, mint a túloldalon Milanovicsnak. Farkas Balázs. Milanovics. Már lehet is tovább gombolítani az akciót. És haza mellett nem jött össze. Abszolút veszélytelen egyelőre a fővárosokban. Akadt a délután Sóstó stadionban. Milanovics bedobását követően. Véletlenül Mackónak mondta el Fábián Mihály, hogy várjon, egész addig még nem hallja a jelet. Most már hallhatta a szlovák légiós, és el is végzi a szabadrúgást. Beívelés. Zsolnai pörgeti tovább Abbasnak. Odaért még a szerb lába, és szögletre mentett Damir Milanovics. Jön a második fővárosi sarokrúgás.